Sziasztok! Egy rövidített hármas kapcsolatit csinálok, ahol ők az a páros, akik jelenleg együtt élnek, és ők azok, akik jelenleg nem élnek együtt. És teljesen mindegy, hogy most ki volt kinek a párja előbb, ki él együtt, és ki nem él együtt, és a közöső személy az, aki mind a két kapcsolatban érintett. És láttam egy olyan kommentet, nem tudom mikor, hogy például a volt pár még mindig bele szól a kapcsolatba, amikor már új kapcsolat van. Igen, ez így van, és nagyon sok esetben fordul ez elő, és amikor egy ilyen kapcsolódásba belemegy valaki, akkor ezzel számolnia kell, hogy élete végéig cipeli azt a másik személyt is magukkal, mert az nem fog lemondani az akit ő valódi párjának gondol. Tehát ez benne van a pakliban, és megmondom, hogy miért. Azért, mert nekik egymással még lerendezetlen dolguk van, amit nem rendeztek el, nem rendeztek le, és amíg az nincs lerendezve, addig nekik egymással dolguk van. Mint ahogy elengedni sem tudunk senkit addig, ameddig nem értjük meg a kapcsolódásnak a miértjét, tehát ameddig nem jövünk rá, hogy nekünk abból mit kell megtanulni, addig nem tudunk elengedni igazából, nem tudjuk átadni azt a kapcsolatot, azt a személyt az univerzumnak, még hogyha ezt másképp mondják, valójában ez van minden mögött, a mögött is, hogyha valakit nem tudunk nem szeretni, akkor is az van mögötte, hogy van egy cél, van egy ok, és amíg azt ki nem derítjük, és amíg azt nem jövünk rá, hogy mi ennek a célja és oka, miért találkoztunk, és ezt hogyan tudom én magamban feloldozni, addig nem fogunk tudni tovább lépni. És ez az elengedésnek a legnagyobb tanulsága, ehhez viszont nagyon sok önmunkára van szó, nem elég hozzá csiribál, meg gyertyát gyújtok és varázsolok, illetve a varázslás az lehetséges, de ott olyan erőket mozdítunk meg, amit aztán még az unokáink is fognak visszafizetni, és ez nem biztos, hogy ezt szeretnénk. Csak nem gondolunk bele, mert most annyira akarjuk. Ez az én tapasztalatom, az én véleményem, és nem kell elfogadni, de én sajnos így tapasztaltam meg, hogy ez így működik. És ezt most előjáróban azért mondtam el, mert látok ilyen kommenteket is, meg ilyen véleményeket is, és senkit sem szeretnék bántani, de tényleg ezért jövünk erre, vagy igen, ezért születünk, hogy ilyen feladatokat oldjunk meg, és ha jól csináljuk, akkor a dolgunkat, amiért jövünk, akkor nagyon szép ajándékokat is képes adni az élet. Én ebben hiszek, meg is tapasztaltam sokszor, láttam, meg én magam is, úgyhogy én csak azt kívánnám, hogy mindenkivel történjenek meg azok a dolgok, amik velem jók, megtörténtek már, de akkor lássuk, hogy ez a két pár, hogy van most, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról. Lássuk, hogy akik együtt vannak, az ő kapcsolatukról hogyan vélekedik például a női fél. Lássuk, 2 kérek hozzá, és most úgy tettem a kamerát, hogy a lehető legjobban lássátok, és nagyon remélem, hogy ez így is lesz. És hogyan vélekedik az ő párja a kapcsolatról, az ő kapcsolatukról. Hát úgy tűnik, hogy
a női fél azt gondolja, hogy itt már minden, tehát ebben a kapcsolatban már minden lelki kötődés megszűnt, itt, vagy ha nem szűnt meg, akkor nagy változások történtek, amelyek nem feltétlenül jót jelentenek, vagyis úgy érzem, hogy nem a jót jelenti. Ugyanakkor a középső személy meg azt gondolja a kapcsolatról, hogy minden a párjának a hibája, mert állandóan veszekszik, mert állandóan beleköt mindenbe, mert semmi nem jó, pedig ő a lelkét kiteszi, valamiért most ez jön. De akkor megkérdezzük, hogy mit mondanak nekünk erről a lelkészről, mit mondanak itt a lelki dolgoknak a megváltozásáról. Hát, és a halálra is kérnék szépen. Bizony, ez egy nagyon értékes kapcsolat volt a női fél részéről, vagy ő szerinte, és sok esetben valódi házasságot jelöl, de mindenképpen egy hosszabb távú elköteleződést, egy komoly elköteleződést, amit így lélekben, a múltban nagyon is jól működött, szerinte. De már ez megváltozott, mint ahogy mutatták az előbb is a lapok, és a női fél úgy érzi, hogy a kapcsolat ettől teljesen labilis lett, teljesen kiszámíthatatlan, hogy hogyan alakul. És a férfi pedig látjuk, hogy a nőt okolja, de akkor erre kérünk szépen a bosszúságra, hogy mit jelent itt ez a bosszúság. Mit jelent a bosszúság a férfi részéről ebben a kapcsolatban, és a nő özvegyasszonyra is kérek. Hát azért úgy gondolja a férfi, a középső személy, hogy mivel volt ez a kapcsolat, ez a hármas kapcsolat, vagy van, azért mondom a voltot, mert úgy tűnik, hogy az már nem annyira élő, lehetséges egyes esetekben, hogy még azért él, de a többségében úgy érzem, hogy múltról beszélünk, hogy egy múltbeli szorosabb kapcsolódásról. Szóval, hogy az állandó téma. És hiába fordult magába, hiába mélyedt el, vagy próbált a férfi, vagy hát itt a középső személy a benne lévő problémákat magában feldolgozni, azzal, hogy az ő párja, akivel együtt él, újra és újra előhozza, az őt nagyon zavarja, és őt nagyon rosszul ítéli meg emiatt a kapcsolatot. És például, amit az előbb az elején mondtam, tehát, hogy akkor, amikor egy régi kapcsolatát, vagy a régi kapcsolatát még nem zárja le, nem tudja lezárni a középső személy, mert a volt pár az állandóan jön, hogy csinálj meg ezt, csináld meg azt, tehát ő a régi szokásai szerint próbálja irányítani, és az új pár pedig ezt nem hajlandó elfogadni, mert miért csinálja, mert nem ide fordul, akkor is ezt eredményezi a férfiban, és akkor is eljuthat ez a személy, a középső személy arra, hogy azt mondja ennek, hogy köszi, akkor inkább visszamegyek, mert ott csak egy ember, vagy egy nő az, aki engem ugráltat, és nem ketten. Bocs, ez jön most így. És akkor megnézzük azt, hogy mi van ebben a másik kapcsolatban, akik nincsenek együtt, nem élnek együtt, ott hogyan éli meg a kapcsolatot a férfi, 2 kérek arra, és hogyan éli meg a nő.
Hát a középső személy részéről úgy látom, hogy neki rengeteg gondolata van, rengeteget agyal ezen az egészen, nem érti, hogy hogyan, hogy mi van ezzel a kapcsolattal, nem érti, hogy hogyan mennek itt a dolgok, szóval egyáltalán nem ért itt ebből szinte semmit. És akkor a bíróra kérnék szépen, már hogy folyamatosan változik, igen, pont ezt kezdtem mondani, folyamatosan változnak a dolgok, de nem jó irányba, és a gondolatra is kérnék. Olyannyira nem jó irányba, hogy most az jön közben, hogy időnként neki például ebben a kapcsolatban is hazudnia kell, vagy legalábbis nem tud őszinte lenni, mert olyan irányba változnak itt a dolgok, ami nem elég, ami nem elégíti ki az ő vágyait, az ő igényeit, amit ő ettől a kapcsolattól várt. Miközben az ő párja meg azt éli meg, hogy ez egy nagyon érzelemteli kapcsolódás az övék. Az, hogy ők találkoztak, az egy nagyon, nagyon pozitív, nagyon jó érzést adó kapcsolat, és mély érzések is vannak benne. És akkor kérnénk szépen rá, hogy milyen információ jön a látogatásról. Még akkor is, amikor titkos volt ez a kapcsolat, még akkor is voltak nagyon kellemes percek, bár mondjuk az, hogy a harmadik fél ott leselkedett, vagy akadályozta, az nem tette éppen felhőtlenné ezt a találkozásukat, de nagyon jó volt, és a szerelemre is kérnék. Tele volt vággyal, és mindennel, amit ők, vagyis amit a harmadik fél itt elgondolt, vagy elgondol. És ez már most nem arról, nem ról van szó itt harmadik félként, akit itt az előbb példaként mondtam, az csak időnként, amikor érzem, hogy valahogy oda kapcsolható, akkor hozom elő. Ez az alapvonulat, amit itt most beszélek. Jó, tehát, hogy amikor egy harmadik bekopogtatott egy kapcsolatba, ebben az esetben ez a harmadik fél úgy látja a kapcsolatukat még mindig, hogy ez egy nagyon jó kapcsolat. Lehetséges, hogy ő úgy éli meg, hogy nem akar tudomást venni azokról a figyelmeztető jelekről, amelyek menet közben azért jelentkeznek. És akkor megnézzük azt, hogy mit gondolnak, mit éreznek egymás iránt ezek a párok, tehát mit gondol, mit érez az együtt élő pár nőtagja a férfi iránt, és mit érez a középső személy a női párja iránt, vagy hát a párja iránt. Hát a társ, az együtt élő társ, ő siratja az elmúltat, siratja a múltjukat, a közös múltjukat, hogy vége lettek azoknak a szép időknek, amit ők együtt megéltek, és akkor a tolvajra kérnék szépen. Siratja azt, amit ők együtt megéltek, és az ajándékra is kérek. Ugye a hűség és a kevés pénz az ugyanazt jelenti, amit az előbb mondtam, tehát, hogy hiába a kitartás egyre szegényesebb ez az egész, és nem találja meg benne azt, amit keres. És a féltékenység az állandósággal az pedig azt jelenti, hogy így a kapcsolatban állandósult ez a bizalmatlanság, inkább így fejezem ki. Miközben a középső személy azt gondolja,
amit az előbb a kapcsolat jellegéről is, hogy itt a normális, kényelmes életüket, az állandó veszekedés, az állandó hajcihő, ami ott van, az megkeseríti, megrontja. Itt tulajdonképpen csak ez a lap változott, tehát ő érzéseiben és gondolataiban is ugyanúgy érez és gondol, mint amit a kapcsolatukról. És akkor kérnek szépen a bosszúságra. Rá gondolok. Nagyon elkeseríti ezt a középső szemét, ez az egész állapot. Annyira bizonytalanná teszi az egész létezését, hogy reményeit is már szinte elveszíti, vagy elveszítette, és az örvendezésre is kérek. És már ahhoz sincs kedve, hogy ő az érzéseiről beszéljen, vagy hogy ő arra gondoljon, hogy itt volt találkozás. Sokkal inkább azt érzékelem most, hogy olyan, minthogyha azt mondják itt nekem most, hogy kár volt ebbe az egészbe belemenni. Tehát, hogy ez a 3-as kapcsolatban kár volt ebbe benne részt venni, azért, mert hogy így minden elromlott, amit ő úgy érzékeli, hogy minden rossz lett. És ő ezt éli meg itt, hogy kár volt ezt az egészet. Na és akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolatban, mit érez a középső személy, mit gondol és mit érez a harmadik félrész fegy felé. 2 lapot kérek. Mit érez és mit gondol? Ott. Igen, és a harmadik fél mit gondol? És mit érez? Hát a középső személy azt gondolja, hogy itt közöttük már nem működik még a kommunikáció sem, vagy legalábbis nem úgy működik, ahogy kellene, nem tudja elmondani már. Olyan, mint hogyha ez a kapcsolódás, ez olyan kifulladóban lenne. Pont emiatt, hogy a középső személy kezdi a padlón érezni magát. Tehát kezd padlóra kerülni, és úgy gondolja, hogy minden összedől körülötte. De akkor itt a betegségre kérnék szépen még plusz információt. És az üzenetre is kérek. Szegény, ugyanakkor meg ott van benne ezek a mély érzelmek. Mind a kétszer kijött. És itt is ezzel kapcsolatosan, tehát ezzel a másik kapcsolattal összefüggésben érzékelem itt is az érzelmet, és újra kijött ugyanoda, hogy ő már magába zárkózik, és csak magában éli meg ezt az egész érzést, amit ő ettől a kapcsolattól kapott, ugyanakkor meg nagyon dühös magára azért, hogy még mindig itt tart. Tehát nagyon dühös magára azért, hogy itt tart, hogy pedig minek jött ez a kapcsolat, és mégis olyan jó, hogy van. Szóval ez a nagyon kettős érzést érzem én itten benne.
Harmadik fél részéről pedig nagyon nyomasztó gondolatok vannak. Kérnék szépen itt a gondolatra. Nagyon nyomasztóak, nagyon nagyot kellett levegőt vegyek, amikor elkezdtem ennek az energiáját. Nagyon, igen, ő nagyon várja a vállást a másik kapcsolattal összefüggésben, és akkor még a pénzre is kérek. Nem tudom, hogy itt a középső személy ígérte valaha is, hogy elválik, és akkor itt a harmadik fél lesz, vagy lesz közös életük. De az érzékelem, hogy itt a harmadik fél ebben a hitben, vagy ezzel a gondolatvilággal élte az életét, és most rengeteget gondol azon, vagy gondolkodik ezen, hogy mi az akadálya ennek, már megint mi az, ami miatt halasztódik ez a dolog, és mert hogy a jelenlegi szituáció az nem elég, azzal nem elégszik meg ez a harmadik fél. Ő neki ez nem jó, ő nem ezt akarja. Gyakran előfordul az, hogy olyat képzelünk bele mondatokba, ami nem hangzott el, amit a másik fél nem akart mondani. Tehát, hogy például nem mondta ő azt ki, hogy ő el akar válni, csak célzott rá, hogy esetleg ő ezen el fog gondolkodni. És akkor főleg a nőkre jellemző ez, én úgy tapasztaltam, hogy ők akkor ezt már így készpénznek veszik. És nagyon-nagyon elkötelezettnek kell lenni annak a férfinak, aki ugyanígy gondolja. A legtöbb esetben ők egyelőre csak a gondolataikat osztják meg, akkor, amikor ilyenről beszélnek, és nem tényeket vagy terveket mondanak, vagy legalábbis nagyon célszerű lenne, hogy ezt így kezeljük nőként, hogy mindaddig, ameddig erre úgy 1000%-os biztosítékot nem kapunk, addig az mindegyik csak fikció, amiről a férfi beszél. Nem azért, mert megbízhatatlan, hanem mert nekik másképp jár az agyuk, mint a miénk. És ez a legjobb taktika arra, hogy mi magunkat megvédjük. Jó, megnézzük akkor, hogy mi lesz itt. Milyen fejlemény várható a következő néhány napban, 1-2 hétben, tehát, hogy ebben a 3-as kapcsolódásban hogyan alakulnak a dolgok, akik együtt élnek pár, azoknál a női részről kérnék a kapcsolatra 2-t, hogy ő hogyan látja, hogyan alakul részéről, és a középső személy részéről, hogyan alakul a kapcsolat a következő időszakban. Hát a társ részéről próbál ő lezárni dolgokat, megnézzük, hogy mi az, amit ő le szeretne zárni, és akkor a özvegyasszonyra kérnék szépen kiegészítést. És a tolvajra is kérnék kiegészítést. Próbál túllépni ezen a féltékenységén, illetve a féltékenység okozta szomorúságán, fájdalmán, de ott van benne a múlt fájdalma. Tehát nem úgy tűnik nekem, hogy sikerül, mégis kísérletet tesz arra, illetve olyan, mintha elkezdene bízni a sorsban, hogy őt támogatja. És akkor, ha itt van ilyen személy, aki őt jelöli, vagy aki
az ő cipőjében van, akkor azt javaslom, amit az elején mondtam, hogy csak akkor tud tovább lépni egy kapcsolatból bárki, hogyha ott a feladatát megértette és elvégezte, és akkor utána tudja megtenni azokat a lépéseket, ami jön, illetve utána fog segíteni az élet is. Addig, ameddig nem vagyunk hajlandók megtenni a szükséges lépéseket, addig nem fog segíteni. És szeretném még itt elmondani, hogy sokszor tapasztalom azt, hogy nem vesszük észre, én sem. Még nekem már annyi mindent feldolgoztam, és még mindig ott tartok sokszor, hogy amikor ráébredek, hogy mi az, amit nem vettem észre mondjuk, akkor hát szemrehányást teszek magamnak, hogy erre miért nem gondoltam korábban, de hát azért, mert még nem álltunk rá készen. És például, amikor nem állunk rá készen arra, hogy egy döntést meghozzunk, az nem biztos, hogy azt jelenti, hogy nem akarunk döntést hozni. Tehát tudatos énünkkel mi dönteni szeretnénk, csak azt se tudjuk, hogy döntenünk kellene. De miben kéne dönteni? Sokszor voltam én is így régebben, hogy dönteni kellene, de miben? És én nála ezt érzem most, hogy neki kellene dönteni a jövőjéből. És nem arról, hogy most ebben a kapcsolatból kilépjene vagy sem, hanem hogy mi az, ami miatt ő ebben a kapcsolatban ezt tapasztalja meg. Mi az, amit ő úgy csinál, ahogyan az ő neki nem jó, mikor alázkodik meg, mikor és hogyan viszonyult a társához. Tehát ezek miatt jó az, mondjuk, hogyha elmegyünk egy külső segítőhöz, mert ő olyan kérdéseket fog feltenni, amit mi magunktól eszünkbe sem jutna. Na de a középső személy meg úgy látja a kapcsolatot, jövőbeni alakulását, hogy megmaradnak ezek az akadályok és a küzdelmek, de egy kis remény, mintha felcsillanna, és akkor itt kérnek szépen a reményre kiegészítést. És az ellenségre is kérek. Hát igen, tehát ez bocsánat, a kiegészítő lapok is arról beszélnek, hogy kezd tisztulni benne az érzések, kap hozzá égi segítséget is, valószínűleg, hogy ő letisztázza magában a dolgokat, meg kell vívni a saját belső csatáját ezekkel az akadályokkal, és akkor van esély arra, hogy ő egy jobb állapotba kerüljön. Ez körülbelül az, amit itt mondtam, hogy neki is ilyenben, vagyis itt ilyesmit kellene, ilyen önelemzést, önmunkát végeznie, amit meg lehet tenni, és ha még ti együtt vagytok, akkor lehetséges, hogy a kapcsolatnak jót tenne, hogyha őszintén elmondanátok egymásnak, hogy mit gondoltok, de úgy, de tényleg. És van olyan állapot, amikor az őszinteséggel már nem lehet mélyebbre vinni egy kapcsolatot. És én így nagyon ezt érzem, hogy eljutott ez a kapcsolat arra a szintre, amikor az őszintesség csak emelne rajta, mert a két fél részéről, mind a két fél részéről a közös útnak a szándéka itt van, csak a kivitelezés módja az, ami nem világos. Úgyhogy számotokra én ezt látom követendőnek, illetve ez a javaslat, amit én érzékelek. Viszont a másik kapcsolatban az alakulásáról hogyan vélekedik a középső személy a következő időszakban, és a harmadik fél. Hát a középső személy részéről úgy látszik, hogy itt ő
úgy érzi, mintha megújulna a kommunikáció. És ez mit jelent? Megkérdezzük, hogy mit jelent az, hogy itt megújul a kommunikáció. És az üzenetre is kérek. Hát lehetséges, hogy itt lehet, hogy ebben a viszonylatban a középső személy képes lesz nyíltan és őszintén beszélni. Arról, hogy ő neki ez a hármas kapcsolat, ez hogyan, hogy mit jelent, hogy mi az, amit ő már szíve szerint lezárna, mert ő végig gondolta ezt az egészet, és lehet, hogy egy ilyen, hát erre szokták mondani, hogy ő tisztázna valamit, nem biztos, hogy azt, amit a harmadik fél szeretne, de ő valamit le szeretne tisztázni, és ehhez egy új típusú, új kommunikációt indítana el, vagy új szakaszba lépne a kommunikáció a részéről, míg a harmadik fél egy őrült nagy változásba fog, vagy azon megy majd keresztül, és akkor kérnék a pénzre plusz információt, hogy mi az a nagy változás. Úgy tűnik, hogy nagyon nagy. És a halálra is kérek, mert hogy a másik megerősítette, hogy mindaz a dolog, ami kevés volt, vagy ami a hiányhoz vezetett, és ami tulajdonképpen a kapcsolatnak a megszakadását eredményezte, azt a harmadik fél valahogyan egy más megvilágításban fogja látni. Lehetséges, hogy pont ennek az őszinte megnyilvánulás, vagy az őszinte kommunikációnak a hatására, és ő benne kezd letisztulni a kép, kezdi megérteni tulajdonképpen, például azt, hogy ez a középső személy, ő nem akar innen eljönni. Tehát, hogy ő hiába várja itt a válást, az úgy nem fog bekövetkezni. Vagy pedig például kiderül az, hogy ha ők összeköltöznének, akkor sem biztos, hogy tudnának együtt élni, mert kiderül, hogy nem passzolnak össze. Hiába van érzelem, hiába van lelki kapcsolódás. Egyébként a egyéb konstellációk a horoszkópjukban, és ennek következtében az életükben, azok pedig nagyon ellentétesek, és nem tudnának jól együttműködni az élet mindennapjaiban. Tehát olyan, mintha ez így valahogy a harmadik félben ez így letisztulna. Én ezt látom, hogyha például ilyen tisztulást, vagy ilyen letisztulást szeretnétek, akkor nagyon-nagyon kedvezményes áron csináltam egy ilyen harmónia ellenzést, aminek pont ez a lényege, hogy megnézzük, hogy van-e egyáltalán közös jövőre esély, vagy harmonikus együttléte, vagy életre, vagy pedig megint itt is a más a tanulnivaló mindenkinek. A leírásban megtalálhatjátok, mint ahogyha egyéni kirakást szeretnétek, mert hogy itt ezzel kapcsolatosan egyelőre ennyit tudok elmondani, és köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és megnéztétek, és köszönöm a lájkot, megírjátok a véleményeteket, és mindenkinek minden jót kívánok minden érintettnek. Sziasztok!